Na, sziasztok! Ma jól kiszapoltam magamat. Itt van a hátamon. Összepakoltam már. Nézem, hogy mi történt, amíg én távol voltam, de hát azon kívül, hogy a Jenesék elmentek egy bólhapiacra, semmi, úgyhogy hogy látom, nem maradtam le semmiről. Eddig mindig, amikor jöttem szapolni, akkor délutánra elkezdett fújni a szél, aztán depresszióba estem, hogy nem lehetett, most egész nap reggeltől estig tudtam használni, ez így most tök jó volt. Viszont hamar vége lesz a nyárnak, aztán már ezt sem lehet csinálni. Ezért kell visszajutni valami német nyárterületre, ahol az ember el tud menni ilyenkor ősszel meg télen szaunába. Na, ennyi voltam. Sziasztok, hello!